Elfogadta tegnapi Vízváros egy hangulag a város költségvetését. Hévíz 2019-es turisztikai eredményeiről és a város 2020-as költségvetéséről tartottak sajtótájékoztatót a Városházán. Pap Gábor polgármester elmondta, az idei évben 6 milliárd 221 millió forintos főösszeggel dolgoznak, mely rekordnak számít. Ennek több mint a felét intézményi és városi fejlesztésekre fordítják. Az évben és a jövő év közepéig nagyon sokat fogunk végrehajtani. Itt ismét felsorolhatjuk az autóbuszpályaudvar megújulását, a régi helyszínen való új belvárosi tér építését, a sportcsarnok építését, a piac építését, a Schulhof sétány építését, most a Festetics sétány éppen már a vége felé tart. Emellett számos kisebb beruházást is terveznek. Többek között elkészül a kamerarendszer negyedik üteme, megújul az iskola udvar sportpályája, több játszóteret is felújítanak, és bővül a napelempark. Ezen kívül kerékpárutak kiépítése és a teljes parkolási rendszer modernizációja is várható. Hévíz 2019-ben a vendégforgalom tekintetében is rekordot döntött. A tavalyi évben 1 millió 233 ezer vendégéjszakát töltöttek el a városban, ami 0,8%-os növekedést jelent 2018-hoz képest. Ez a növekedés egyenletesen oszlott meg a kereskedelmi és a magánszálláshelyek között, utóbbi mostanra már a vendégéjszakák 12%-át adja. Elhangzott, nagy előrelépés, hogy több mint 5,5%-kal nőtt tavaly a belföldi vendégek száma, akik a teljes vendégkör 41%-át tették ki. Külföldi piacok tekintetében továbbra is a legjelentősebb küldőterületünk a német ajkú vendégek köre. Németország, Ausztria és természetesen Oroszország is nagyon erősen ott van a nyomukban. Ezeken a piacokon egy enyhe megtorpanás látható a tavalyi évben, ugyanakkor jól tudja ellensúlyozni az az erősödés, ami az újonnan megszólított piacokon elsősorban Közép-Európában szép növekedéseket és eredményeket hozott. Az átlagos tartózkodása külföldiek körében 5,5 éjszaka, míg a belföldi vendégeknél 3,3 éjszaka volt a tavalyi évben. A sajtótájékoztatón kiemelték, továbbra is több mint 40 országból érkeznek vendégek Hévízre. A statisztikák azt mutatják, hogy egyre több fiatal fedezi fel a várost, ahol továbbra is legfőbb cél a minőségi kiszolgálás.